Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Dr. Tihanyi Tamás vagyok, az ezoterikus tudományok doktora, mestere vagyok, spiritista tanár vagyok, meg spiritista is, meg természetgyógyász, meg ezoterikus tanár, meg masszázs tanár, meg ecetere, meg acetere, meg acetere. Hát itt vagyok megint. Ugye ma olyan műsorunk lesz, ahol megint többet lehet majd kérdezni tőlem, mint korábban. A szokottól eltérjen többet, nem rögtön, még egy 5-10 percet, vagy inkább 5-6 percet, 7 percet nyom a sódert, és utána majd ki fogják írni. És ez olyan telefonvonal, tudják, ami nem emeldíjas telefon, rendes vonalas telefon, 061, és egyszerre mondják a dolgokat, hogy mit szeretnétek tőlem kérdezgetni. Ugye szombat esténként ugye szoktam nézegetni a tévét a családommal, és ugye ott énekelgetni, tudják, ilyen énekverseny van, vagy volt, és elgondolkodtam rajta, hát könyörgöm, azért, hogy más valaki sztár lehessen, egy énekesztár, azért én költsek pénzt az én saját pénzemből? Hát ez valami nonsense, én ezt nem értem, hülyének nézik az embereket vélem, és úgy is persze, de hát végül is jogosan nézik hülyének, mert ugye ezrével szavaznak, persze, hogy van értelme a szavazásnak, vagy nem, sose fogjuk megtudni, mert érdekes módon ezekben a bulvár lapokban én már szombaton olvastam, hogy ki fogja megnyerni a versenyt. És az is nyerte meg. Honnan tudták, hogy ki fogja megnyerni a versenyt? Hiszen nem látja senki se, hogy milyen szavazatok hogy vannak, meg miképp. És a lányom is ugye megfőzött, ugye, hogy két szavazat az 600 forint, ugye? Sőt 600-nál valamivel több. A lényeg az, hogy milyen buták vagyunk mi emberek, hogy mi a saját pénzünket áldozzuk arra, hogy más sztár lehessen. Ez nagyon nagy hülyeségnek tartom. Hát mindegy, ez van, ezt kell szeretni. Most nagyon figyeljenek ide, nagyon érdekes dolgot fogok mondani Önöknek. Különösképpen azt figyeljen ide, akinek érszökülete van. Sokszor mondom azt, hogy nálam a módszerek sokszor hetente, két hetenként változnak. És ugye mostanában is volt egy nagyon nagy változás a módszerekben, és múlt héten történt, amit én most elmesélek Önöknek. Jött egy úr hozzám, aki a Péterfi Sándor, mi közel vagyunk a Péterfi Sándor utcai orvosi rendelőhöz, kórházhoz. Onnan kijött, tulajdonképpen kiszökött, és mondta nekem, hogy kezeljem meg, mert be van dagadva, mert levágtak valamennyit így a kislábújából egy oldalt, és be van dagadva a lába, mivel nincsen keringés a lábába, ez ott nem tud leapadni, ez a bedagadás, ami a lábába van, és két nap múlva érfestést csinálnak, és le fogják vágni a térd alatt a lábát. Hát akkor elővettem azt az új módszert, amit akkor még csak két-három napos volt, mert múlt hét kedden volt, és valahogy vasárnap jutott eszembe ez a módszer. Megkezeltem avval a módszerrel, ugye másnap jött a telefon, hogy levették a lábáról a kötést, és a bedagadás elmúlott, mert keringés van a lábába. Rákövetkező napon megint kaptam egy telefon nagyon jó hírrel, hogy érfestést csináltak az illetőn, mert úgy akarták, miatt levágják a lábát, ugye, térd alatt, akkor csinálnak egy érfestést. Érfestést csináltak, és megállapították azt, hogy új erek jöttek létre a lábába, és végül a lábát nem vágták le. Szóval vannak érdekes dolgok, vannak csodák, csak ki kell használni a lehetőséget, ha már ilyen van, meg kell oldani a problémát, megoldódott, akkor volt nekem először élesbe ennek a módszernek a kipróbálása, és sejtettem, hogy működni fog, de mondjuk talán ennyire nem biztos. Ugyanez átültethető más dologba is, azóta már csináltam más dolgot is ezzel kapcsolatban, és rettentően, hogy változásokat lehet elérni. Csak azért hívtam fel, mert sok ember kínlódik, meg esetleg van ilyen veszélynek kitéve, de nem biztos, hogy az a megoldás, hogy embernek a lábát levágják. A kollégákat megkérem, hogy a telefonszámot tegyék be,
hogy lehessen engem hívni telefonon, mert fejből nem tudom a számot, de ha ki lesz írva, akkor majd el fogom tudni mondani. Kedves kollégák, tegyétek ki a telefonszámot, köszönöm szépen. Látják, ott van 061-269-0386-os számon lehet engem hívni, és bármiről kérdezhetnek, csak arról nem, hogy az anyósomnak hányas lába van. Nyilván egészséggel és ezoterikus dolgokkal kapcsolatban, vagy állapotfelmérés lehet kérni, vagy valamilyen tanácsot, azt is lehet, nyilván mindenre nem tudok tanácsot adni, de ami az én foglalkozásommal kapcsolatban van, akkor ha van, az nagyon szívesen adok. Látom, van telefonáló. Jó estét kívánok, tessék parancsolni. Jó estét kívánok. Doktor úr, tanácsát szeretném kérni. Ma voltam. Hallgatom. Ma voltam kontrollon az onkológián. Szeptemberben volt egy műtétem. Rákos daganat volt a mellembe, el is távolították a mellemet, azóta járó kontrollra, hála jó Istennek, negatívak a leleteim, mert nem kellett se kemoterápiára, se sugarazásra sem járnom, ilyen tablettás kemoterápiát kapok. Ma viszont, amikor voltam hasi ultrahangon, megállapították, hogy az epém tele van 5 mm-es kövekkel. Hogy most van erre valami mód, mert az onkológus nem javasolta a műtétet, azt mondta, hogy ő ezt nem javasolja, ne kezdjek bele. Néha okoz problémát, akkor beveszek kolagolt vagy dipankrint, amivel próbálom a dolgokat enyhíteni. De hát, hogy van-e esetleg valami olyan teja, vagy valami olyan módszer, amivel esetleg ezt a köveket el lehetne tüntetni? Nézze, ez a helyzet jobb nem lesz, csak rosszabb lesz, ugye? Mert magától a kövek kisebbek nem lesznek nyilvánvaló. Biztos. Erre vannak fantomműtét lehetőségek ezekre a dolgokra. Ez egy elég mindennapos dolog egyébként. Szóval nem egy ritka, ugyanazt a módszert kell alkalmazni ennél, mint a vesénél. És működik a dolog. Nem egy esetem volt ilyen, hogy visszamentek Kassi útrangra, és nem találtak semmit sem. Értem. Úgyhogy van lehetőség, persze. Nem mondok többet, mert reklámnak tűnik, és azt nem szeretném mondani. Értem, doktor úr, hogy nem. Igen, értem. Igen. Na most egy másik kérdésem lenne még, ha lehet. Nem hallom, kedves hölgyem. Azt szeretném megkérdezni, a fiamat most műtötték a gerincét. Maga a gerincműtét... Na, elmondom, mit kell tenni. Halkítsa le a tévét, jó? Mert fennforgások van, a tihanyi visszhang van. Ma azt hiszem, talán most jó lesz. Jó, hallgatom. Megműtötték a lábát, a gerincét, mert a bal lába teljesen el volt zsibadva, az most rendbe jött, viszont előjött most ugyanez a helyzet a jobb lábán, abszolút nem érzi a lábát, 3 vagy 4 ujja elhalt a lábán, most bent fekszik az orfiba, különböző kezelésekben részesül, amiket ilyen fizikoterápia meg egyebek. Azt szeretném kérdezni, hogy elmehetnénk-e önhöz? Nem mondhatok semmit. Tudja a dolgát. Értettem, mit mondtam? Értem, igen. Nem mondhatok, tudja, mert akkor reklám. Értem. Egyébként a gerinc, ez a baj, hogy rögtön műtétre mennek a gerinccel, mert csontkovácsolással legtöbb esetben erre lehet állítani a dolgokat, mert az a baj, hogy az egyik láb feljebb van, azért, hogy miért azt ugye most nem akarok kitérni rá, nem rövidebb a láb, hanem feljebb van az egyik láb, az idegszálak fölrántják, tudja, mi ott van, ezért a gerinc ferdén indul el, és akkor, mivel az ember nem ferdén tartja magát, behozza egyenesbe, akkor a két csigolya az élére kerül, és a köztelevő porckorong, ami olyan, mint egy pénz, csak ugye rugalmas anyagból igen. van, a szélét nyomja, és kitüremkedik ez a rész, ez a sérv tulajdonképpen, és ez nyomja az ideget. És ha nyomja az ideget, az egy dolog, hogy borzalmas fájdalmakkal is jár, ja, meg zsibbad, meg tudom, meg lebénul az illető. Ezeket helyre kell állítani a dolgokat a testben, és ha helyre van állítva, nyilván párszor
meg kell csinálni ezt a dolgot. Ha erre van állítva, akkor legtöbb esetben még a műtét is ugye nem kell. Hogy nagy veszélyekkel jár a műtét, ugye látjuk, hogy ugye a helyzet nem tudom, hogy jobb lett egyáltalán, hanem rosszabb lett. Ugye. Azt szeretném még megkérdezni, hogy a műsor végén az önnek a címe, a rendelőjének a címe meg fog jelenni? És hogy mondjam, nézze tovább a műsort. Még egy percig utána nézze a műsort. Nagyon kedves, és köszönöm szépen a segítségét. Nincs mit. További szép csortolom, jó estét kívánok. Ugyanek általánosabban beszéljetek csak, mert ha azt mondom, hogy én csinálom meg, jöjjenek hozzám meg ilyen dolgok, akkor az reklámnak számít, és akkor nekem komoly büntetéseket kell fizetnem. Szóval igyekszem általánosságban beszélni, hogy ne legyenek ilyen problémáim, de úgyis sok ember érti abból, amit érteni kell általában. Úgyhogy a gerinc problémáknál ez van, hogy legtöbb esetben, nyilván nem minden esetben, általában lehet segíteni. Ugye ezzel a kimozgatásos módszerekkel egyébként ezt én már körülbelül olyan 40 ezer kezelést csináltam életemben. Ha én tök buta ember lennék, akkor is menne a dolog nyilvánvaló. Naponta jön 14-15 ember. Tessék parancsolni, jó estét kívánok! Jó napot, Zoltán vagyok, érdekel, egy általános állapotfelmérést szeretnék kérni. Kedves Zoltán, honnan telefonál, otthonról? Igen. Hol lakik, merre? Érd. Érden lakik. Nem ismerem önt, ugye? Nem, még nem találkoztunk. De akkor nem is beszéltünk egymáson, nyilvánvaló. De szerencsére fiatal, úgy hallom a hangján, nem? Hát igen. Jó. Akkor megnézem, van-e szellem az úrom? Van bizony. Hány darab szellem van? Egy. Hátok is van egy. Központ idegrendszere hány százalékosan működik? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ez hány éves? 25 vagy mennyi? Hát 27, igen. Nagyon nem sokat tévedtem. Aránylag elmegy a dolog. Na nézem a szíve, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ez a határeset a jó és a rossz között, tudja? Vékonybél 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 százalékosan működik. Vastag 30, 40, 50, 60, 70, minden 70. Hólyag 10, 20, 30, az már nem. Vese 10, 20, 30, 40, 50. Éjszaka nem kell kijárni? De igen. Mert a húgyoti rendszerre fennforgások vannak, a két vesével, meg a hólyagból, nem a prostatával is akkor. A prostata 10, 20, 30, 40. Tök magolajat kell inni ilyenkor. De direkt, szóval nem úgy, hogy ilyen kapszula meg olyan, hanem a tök magolaj, és akkor az segít. Ezen a remélhetőleg legalábbis segít ezen a dolgon. És nyilván nem kellemes dolog, nem tudom, hogy hányszor jár ki éjszaka, de nem jó dolog, ha az ember föl kell kelni, fölébred, akkor megint visszaaludni, ugye. Mert az van, hogy éjszaka, amikor vízszintben van a lábunk, a vesének kisebb munkája van, ugye, mert visszafelé folyás is van ugye a vízszerek felől, meg a nyirokrendszerből, visszafelé folyás, és nem kell akkor erőt kifejteni a vesének, mintha állva vagyunk, tudja, akkor nagyobb erőt kell kifejteni, a szívó hatást, és akkor ezért van az, hogy alul működik valakinek a veséje, hogy éjszaka egyszer-kétszer ki kell menni. De ez nem halálos dolog, szóval ezzel lehet segíteni. Halló? Igen, én arra gyanakodtam, hogy idegrendszeri túlműködésem van, mert éjszaka nehezen alszok én is. Hát ennek több oka lehet, hogy a idegrendszeri. Megnézem a tobozmirigye hány százalékosan működik. Igen, ez sokszor így van, amikor jól vette a műsort idáig. Legtöbb esetben abból szokott lenni, ha idegrendszer túlműködik, akkor túl éber az agy, és nem tudnak aludni. Ott is akadnak kivételek, tudja? Egy-egy esetben van, hogy úgy alszik, hogy föl se lehet ébreszteni, de akkor a tobozmirigyet is valószínűleg annyira túlműködteti, de az a nagyon ritka eset, tudja? Ez is mondjuk, hogy 70 százalék, ugye? Ez nem egy rossz eredmény. Nyilván megnézem, nem fekszik fölcsugárzásra, várjon.
Na, itt van a baj. Itt a feje fölött kezdem. A kereszthartman zónában van a feje. És ha a kereszthartman zónában fekszik valaki, a feje, akkor sokkal nehezebben tud aludni az illető. Halló? Értem. Érdekes, egyébként én most cseréltem ágyat, meg fekvő helyzetet, teljesen átrendeztem a szobát. Mert hát honnan tudja, hogy nem rosszabb helyre fekszik, mint volt? Honnan tudja? Lehet, hogy nem rosszabb, de mennyi ideje fekszik ezen a helyen? Hát 2 hónapja egyébként, és akkor már egy évig feküdtem úgy, hogy teljesen rossz helyen szerintem. Na várjon, megnézem, mi volt 2 hónappal ezelőtt. Megnézem, 3 hónappal ezelőtt mi volt, jó? Jó, köszönöm. Akkor annyival változott, hogy kb. Az állától kezdődött a fölsugárzás, és keresztvizérbe volt, ahol korábban feküdt, de pont úgy a feje nem volt benne teljesen, tudja? Teljesen a feje. És még tényleg sokkal rosszabb hely volt, mert keresztfölcsugázás is volt. Az meg egy Hartmann zóna volt. Szóval hosszában volt egy Hartmann zóna, és keresztben meg vízérbe volt. Ez annál jobb hely, de a Hartmann kimondottan a fejhez esik, akkor okoz a... Meg kéne fordulni az ágyban, nem tudod, hogy a fej, oda tegyen most a fejét, ahol a lába van. De. Akkor csinálja azt. Jó, köszönöm. Mert akkor jó lesz. Még egyszer megnézem, várjon, de szerintem az a megoldás. Értem, mert a vérnyomásom is egyébként magas, vagy ingadozik. Szóval én azt hittem, hogy tényleg idegrendszerű. Hát akkor meg kell nézem az érrendszerét, megnézem, jó? Például megnézem, hogy a feje hány százalékba kap vért, jó? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 60. A bokánál a jobb lába 10, 20, 30, 40, 50, 60. A másik 10, 20, 30, 40, 50, 60. Most csinálok valamit a idegrendszerével, és ez változni fog. Nem gyógyítok senkit, csak hogy lássa a dolgokat. Most megnézem a fejébe a vérkeringést, hány százalékos. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. A buka környékén hány százalékos a vérkeringés jobb lábbal. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Biztos hallott arról, hogy az idegrendszerek közül az egyik idegrendszer a ereket képes összeszűkíteni. Azon változtattam, tudja? Nem azt a kezelést, amit mondtam. Másik lába 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Most az idegrendszer, nem akarom elmondani, hogy melyik és hogy, mert nem szorítja már az ereit össze. Ahogy az idegrendszer képes összeszorítani a gyomrot, tudja, ugye az ereket is képes összeszorítani. Igen, sejtettem is egyébként, mert valamikor is felkelek, és így mondjuk fél álomban megmérem a vérnyomásomat, és teljesen jó. És utána így napközben még egyszer megmérem bármilyen időközben, és akkor már teljesen más érték. Sportol maga? Valamit csinál, fizikai munkát? Valamit? Hát most már fizikait úgy nem. Ül a számítógép előtt, vagy mit csinál? Nem, hát járkálok az útra, köszönhető felügyelő vagyok. Igen? Na jó, van. Nem a 7. kerületbe. Nem. Egyébként nekem van ingyenes parkolásom, tudja, mert bejelentkeztem a rendelőbe, hogy ott lakom, tudja, és akkor így ingyenes a parkolásom, úgyhogy nincsen gond. Régebben a volt köztársatéren álltam meg, amit most már II. János pápának hívnak, de ott nem lehet már csak fizetősen parkolni. És ugye, mivel a maga a rendelő a 7. kerületben van, jön itt, de egyébként van hely általában. Nyilván elmennek reggel dolgozni az emberek, és akkor utána ott van hely. Tudok. Hétvégén még nehezebben tudok parkolni, mint hétközben. 3. kerületben van? Hát ez fővárosi, ez mindenhol. Ja, az más, értem. Hát biztos nem szeretik magát sokan. Igen,
Igen, ez stresszes a munkahelyem is. Úgyhogy. Amikor egy bilincseket tesztek az autóra, szegény ember beáll szemből, ugye, mert vidéki, tudja, és nem tudja, mi a szokás, és ott látom, mindig ott van a bilincs, hát nem irigylem őket, innek. Mint ha nekem régen nem lett volna bilincs a kocsimon, de nem ezért, másért. Hát nem egyszerű ez persze, de hát... Hát ez lelkileg nem lehet egyszerű, mert embereket tolnak ki, és egy ilyen ember, aki szembe megáll, ugye örül végre, hogy van parkolóhely, tudja, egy vidéki ember, beáll, nem is gondolná, mert ott nem törődnek vele, érti, mit mondok, hogy tilos a megállás. Úgy, persze, hát persze, a kressz szerint tényleg tilos, persze nyilvánvaló. Na, még mit szeretne tudni? Hát most így egyelőre semmit. Köszönöm szépen. Vigyázzon magára, minden jót kívánok. Minden jót. Egy ilyen munkahelyen mindig van az ember, a nátok is egyébként, ha ezt csinál. És nem gondolják az emberek, hogy az átok tényleg fog. Tényleg. Ha megnéznénk, aki olyan munkát végez, hát van telefonál a pillanat türelmet, hogy azokon mindig szokott lenni átok. Tessék parancsolni, jó estét kívánok! Szép jó estét kívánok, Tihany úr! Szeretném a segítségét kérni, hogy a fiamnak meg tudná nézni a fizikai állapotát és az idegrendszerét. Hány éves a fia? 38. Meg fogom nézni, csak ő nem tud megkérni engem, nincs ott? Hát nincs. Komoly családi problémák vannak. Hát, és szokott ideges lenni a fia? Igen, nagyon remeg a keze, a gyomros, aha, a többi. Na, a következőt kérem, a keresztnevét tudni akarom a fiának. Ákos. Ákos, és közben gondoljon a fiára, csak gondolatán keresztül én eljutok oda, jó? Igen. Az Ákost, a fiának az állapotát. Szellem van rajta. Hány darab? Egy szellem. Átok egy, kettő is van. A fiának, Ákosnak a központ idegrendszere 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270 százalékosan működik az Ákosnak az idegrendszere. Hát ez millió egy bajt okoz a testbe, mert túlműködés van. Biztos nem tud aludni se. Állandó feszültsége, idegességgel rontja a szemet, a szívnek is okozhat problémát, szívritmus problémát, pajzsmirigy problémát okozhat, gyomor problémát okozhat. Meg volt a pajzsmirigy probléma. Igen, hát rengeteg bajt csinál a testbe, és tudja, ezek ráadásul olyan dolgok, hogy orvosilag nem megoldható problémák, adnak gyógyszereket, amivel még egyéb betegséget szed össze a testébe, a mellékhatásból, hatásokból kifolyólag, ezt más módszerekkel lehet segíteni ezeken a dolgokon. Értem. Hát amikor hozzánk jön, akkor segítek úgy, hogy ha eljut idáig, ha nem fogják vissza a jövetelébe. Akkor... Miért ismerem én önt, vagy nem ismerem? De mi ismerjük egymást nagyon-nagyon régről. Na azért, mert... Egyszer voltam önnél. Ja, értem, értem. És már nagyon régen értem, értem. Igen, hát nagyon jól vagyok egyébként. Na, bár mindenkinek tudnék, legalábbis én úgy gondolom, átadni ebből a gondolkodásmódból. Megpróbálom kristállyal segíteni neki. Ne. Még betegebb lesz attól. Hát... A kristállyal, a túlműködő idegrendszerre gyógyító kristállyal emelem a túlműködést még jobban. Ilyenkor azt kell csinálni, nyilván nem tudja, mert nem járt hozzám iskolába, vissza kell venni az idegrendszerből, meg a csakrákból. Mind a kettőt be kell állítani. A kristály, van tapasztalatom a kristállyal, hogy próbáltam úgy kezelni embereket, hogy egyik kristályt tettem mellé, és programoztam egyik kristályt is, és programoztam a kedves pacienst is. Na mondjuk én nem azt tettem, de... És az volt a célom vele, hogy berakhatom az ágyába a hegyi kristály, tudom, de tudom, milyen eredménye van a kristálynak. Aha, tudom, milyen eredménye van, és úgy gondoltam, hogy majd egyszerre kettő fogja gyógyítani, kiadja magából a hegyi kristály is a gyógyítást, a kezelést kiadja,
és utána meg, amit én direktbe csináltam. A csakrákat, az idegrendszert nem, sőt, inkább még nagyobb lett tőle. Szóval ez a módszer nem működik. Igen. Higgyel nekem. Mivel nagyon, tehát egy vagy két alkalommal volt úgy, de jól el is aludt, megnyugodott, hát lehet, hogy a hazai környezet, a hazai pálya segített. Hát hogyne, hát nyilvánvaló. Már csak azzal is, hogy nem idegesítették, ugye egyfolytában igen. Nyilvánvaló, és akkor lenyugszik nyilván valamennyire, mert az ember olyan környezetben van, hogy kap a pofájára állandóan. Igen, ismerek minden ilyen irányból. Ismerek ilyen dolgokat a világba, ugye akkor az ember hát tud ideges lenni, mindenkire hat az idegrendszer, rám is egyébként, igen. Másra is hat, rá. Én is szoktam ideges lenni, persze be szoktam állítani a dolgaimat, de attól függetlenül mindenkire hat a külvilág, ugye, ami van. És ha még külön családban, nem tudom, a párjával van problémája neki, vagy kivel? Igen. Igen. Nem tudnak kijönni, és kapja folyamatosan a kokikat. Ez a szokásos jelenlegi állapot, a pénz. Hát, nem mondjuk, hát szóval. Mit dolgozik a férje? Nem a férjem, a fiam. Ja, azt akartam mindegy. Mondani. Azt akartam mondani. Mit dolgozik ő? Hát egy olyan fizikai munkán, ami nem, hát egy ilyen számítógépes programozású, de fizikai munkát, de most nem akarom itt érteni. Kiépítése, ugye a rendszer kiépítés, nem? Hát hasonló. Hasonló. Igen. Pedig a szép munka egyébként. Szép és szereti is, de amikor túl van hajtva az anyagiak miatt, akkor az ember nem mindegy, hogy 8 vagy 10, hanem ő 12 órát is képes dolgozni, és akkor utána nem a nyugalom várja, hanem a zárójátáról. Jó, nézzük akkor az oldalt másik oldalról. Akkor már japa sokat dolgozik, mert kevesebbet van otthon, kevesebbet kap. Hát igen, csak hogy a munkahelyén azt nem veszik jó néven, hogy hát ilyen családi visszájdul otthon, mert most azért nem annyira divat, mert hála Isten, vagy ki tudja, most a család összetartás az nagyon fontos, és aki ebbe a csapatépítésben nem fér bele, azt úgy kiközösítik. Hát de miért kell tudnia a többi embernek, hogy neki hát, rossz? Hát mert igen, igaz, csak hogyha megkörnyékezik a kollégák, hát ugye ez olyan, mint a nőknél a pletyka. Tehát ugyanúgy tudják a férfiak is vinni. Ajaj, hát a férfiak is pletykálnak, nem csak a nők, persze. Persze, mert ez van a célszerű, hogy most azt mondaná a munkahelyén, képzeljétek el, az asszony megváltozott, tök jó minden. Lehet, hogy nem így van, de akkor lehet, hogy nem piszkálják, tudja, és akkor, mert ugye az se jó, hogyha otthon is kap, meg a munkahelyén is, tudja, persze az nem tudom, milyen szinten van az a munkahelyi piszkálódás, de azt kell mondani, jaj, de jó, az asszony egészen más lett, mint a kicserélték volna. Hát ez a gondolat. Sokkal rosszabb, mint idáig volt. Köszönöm szépen. Nincs fét, csókolom a kezét. Minden jót kívánok. Minden jót. Hát igen, ezek a csaj dolgok, ezek hát nem egyszerű. Nem mondok semmit sem. Lehet, hogy még valaki nézi a tévét, kapok az arcomra, de nem, hát hülyeskedek csak. Nyilvánvaló, csak viccelek. Mert addig jó, amíg tudunk viccelni. Jó estét kívánok, tessék parancsolni. Jó estét kívánok, Tihanyi úr. Vali vagyok. Én meg Tomi. Kedves szépen. Valika. Azért fordulok önhöz. Halkítsa le a tévét. Tihanyi visszhang van, halkítsa le a tévét. Lehalkítottam, igen. Köszönöm. Évtizedek óta, mondhatnám így, állandóan zúg a fülem. Nem tudnak az orvosok mit csinálni vele. És gondolja, hogy nincs rá lehetőség ezt megváltoztatni? De igen, de nagyon szeretném, és azért hívtam most önt. Hát ugye emlékszik arra a kis versre, hogy húsvétkó zúg, a traktor zúg, az eke, elvtársnő locsolhatok-e? Locsolhatok-e, igen. Emlékszik biztos. Nem, ennyi, többet nem mondhatok. Szóval azon lehet változtatni. A főzúgáson. Halló, itt van?
Itt vagyok, igen, igen. Nem sokkal rosszabb lehet, hanem sokkal jobb. Szóval lehet, orvosilag nem lehet, mert itt a hallórendszerben meszesedések vannak, tudja, és abból kifolyólag van ez a főzúgás. Tudja, az a rossz, hogy én magamat nem igen tudom kezelni, mert ugyanaz a rezgés. És nekem is zúg a füle. És magammal nem tudok segíteni, mert ugyanaz a rezgés van, tudja. Meg lehet, hogy lusta is vagyok, tudja. Tudja, van az a mondás, hogy a cipésznek a cipő, meg mit tudom én, vannak ilyen dolgok, de nem vészes, tudja, mert akkor már tettem volna valamit. Mert az van, de hogy... hogyha így elmegy az ember önhöz, akkor ön tud nekem segíteni? Nem mondhatok semmit, mert igen, reklám. Jó. Igen, jó. Igen, de látom, az igen, igen. Na. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm nincs szépen. Mit. Viszont halásra. Csakolom a kis kezét, minden jót. Na, zajlik az élet, ugye ez a fülszúgás. Nagyon sok ebben ez zúg a füle egyébként. És hát persze orvosilag nem lehet. Úgy lehet ezen inkább változtatni, hogy ezoterikus kezelése plusz fülakupunktúra, azt is hozzá kell tenni, és a kettő együtt általában nem mindig, általában szokott segíteni. Kérdés persze, hogy ez a messzesedés milyen szintű hallójáratban. Jó estét kívánok, tessék parancsolni! Jó estét kívánok! Nagyon örülök, hogy sikerült önt elérni. Én is örülök. Ketten örülünk akkor. Ketten örülünk. Honnan telefonál, kedves hölgyem? Hát én Pécára. Hát marha messze van az tőlem az a Pécel. Maglódtól, igen. Maglódtól nagyon messze van. Ismerem önt? Nem. Na, hallgatom, kedves hölgyem, örülök, hogy beszélünk. Hát nekem egy nagy betegségem volt, abból talán már kigyógyultam, de szövődményeik vannak, tehát pajzsmirigy, magas vérnyomás. Érrendszeri vagy mi? Érrendszeri, igen, érrendszeri. Ilyen érszűkület. Hallotta a műsor elejét? Annyira nem. Néztem, de közben beszélgettem a fiammal. Arról beszéltem, nagyon óvatosan kell tudja fogalmazni, általánosan beszélek, hogy jött hozzám egy úr, keddi napon, múlt héten kedden, akinek már akkor kórházból jött ki, a Péterfi kórházból, már egy picit vágtak le a lábujjából, és a lábfeje be is volt dagadva, nem volt vérkeringés, ezért be volt dagadva a lába. És akkor pár nappal ezelőtt egy új módszer jött, és azt alkalmaztam az illetővel, úgy volt, hogy egy 3 nap múlva levágják a lábát az úrnak, és csináltak még előtte egy érfestést, és kiderült, hogy új erek jöttek a lábába. Most az azért mondom, hogy van. Nem vagyok cukros. Tudod, az is cukros volt kőkeményen. Ez összefügg. Nem az meg cukros volt kőkeményen. Cukros volt persze, hát akkor azzal is foglalkoztam. Mondjuk azt nem mondom, hogy azt teljesen meg lehet szüntetni, csak kismértékben lehet rajta segíteni, de valamennyit azért lehet általában. Meg az érrendszeren is lehet segíteni, azért mondom a dolgokat. Úgyhogy nem kell tablettát szedni, meg ez sem, meg az sem, meg a most általánosan. Mivel lehet ezeket a szűkületeket, plakkokat le? Már most tudnék valamennyit változtatni rajta. Megnézem, hogy a feje hány százalékba kap vért. Tudja, nyakű ereken keresztül. 10, 20, 30, 40. Ez már nagyon karcsú. Ilyenkor már lassan már a műtétet szokták mondani. Lassan még nem, de nem sokára. Megnézem a jobb lábába, hány százalékosan mondjuk a bokatájában van a vérkeringés, 10, 20, 30, 40, nyilván fázni szokott a lába, a másik 10, 20, 30, 40. Az idegrendszernek is van kapcsolata az érrendszerrel. Van az egyik fajta idegrendszer, összerántja az ereket, ahogy összerántja a gyomrot, úgy összerántja az ereket is. Most egy pár másodperccel foglalkozok ezzel az idegrendszerrel, és visszamérünk. Ez nem egyenlő, ha valamit mondtam, csak ez is már változtat, tudja? Igen.
Még lehet, hogy érzése melegebb a feje. Na, megnézem most, mennyi vért kap a feje. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Megszüntettem azt, amit csinál az idegrendszer, hogy összeszorítja, rugalmasabb lett így. Érti, mire beszélek? Igen. A jobb lábába. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Mindig arról szoktam beszélni, hogy az ember testében az okot kell megszüntetni. Az okot kell megváltoztatni. Egyik ok ez. Akinek magas a vérnyomása például, azoknak az erekkel is van általában baja, meg a szívével is, a vesével is, ugye több oldalról jön össze a dolog általában. Ez így van. Megállapították sok mindenben, hogy nem halálos, de sok szervem sérül. Tehát ugyanúgy ön is mondja, a vese, a szív. Hát képzelj el, hogy a vér látja el a sejteket tápanyaggal, oxigénnel is, meg más tápanyaggal is, és ha nem tud a vér eljutni a mi sejtjeinkbe, akkor baj lesz. Érti? Nem kap tápanyagot a sejt, elhervadnak, romlás jön létre. Nem biztos, hogy pont alul működik, de minőségi romlás, érti, a működésekbe mindenhol, ami van. Szóval komoly bajokat okoz a testbe, károkat. És hát ezért mondom, hogy... Ez az autoimmun betegségnek a szövődménye. Hát arra fogják. Ideges maga mindig? Részben, kicsit. Központ idegrendszere 10, 20, 30, 40, 50, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. Most én nem vagyok benne biztos, hogy autoimmun betegség. 200%-osan működik az idegrendszer, létezik ennél rosszabb is, akkor lehetnek olyan tünetek, mert minden túlműködtet, fölborítja az egyensúlyt a testbe, a fejbe, alvás problémát is okozhat, fejfájást okozhat, szív problémát okozhat, gyomor problémát okozhat, látási problémákat okozhat, milliói problémát okoz a testbe, mert létrejön egy túlműködés, de ilyenkor szokott legtöbbször jelentkezni, amikor az ereket összehúzza. De van ellenkező esetben is előfordul, de az inkább azért, hogyha valakinek a szíve lassabban működik a kelletén, ott meg hordalék keletkezik az erekbe. Itt is vannak persze, csak a kettő nem ugyanaz, tudja. Ez meg az. A diagnózis az autoimmun hepatitis volt, tehát ez már megállapított. Helyett a hepatitis az egy más dolog, igen. Igen. És az helyre jött a hepatitis? Hát, igen. Uh-huh. Mert most azért mondom, hogy lehet, hogy autoimmun, de az is lehet, hogy nem. És tök mindegy, ezeken lehet változhatni, ezeken a dolgokon. Értem. Ezt önnél el lehet? Nem mondhatok semmit. Értettem. Nem mondhatok. Gondolhatja, nem mondhatok semmit. Igen, nem a reklám helyet tudom. Tudja, igen, mert akkor megbüntetnek engem nagyon keményen, tudja. Értem. És sokszor úgy is olyan nehéz úgy beszélni, hogy nehogy hibát kövessek el, mert nehéz, mindet szavamra figyelni kell, és az nem olyan könnyű élő műsorba, tudja, hogy... Mert a felvételről van valami, a fel kivágják, meg engem kívánok. Hát azt nem szeretném. Hát nem, persze, nem is erről van szó, csak vicceltem, tudja. Egyébként PCR-ről vannak ismerőseim, PCR-ről járnak hozzám többen is, tanítványom is van PCR-ről, ismerek egy autószerelőt is, akivel régen együtt dolgoztam, 70-es években a Lada szervizbe, annak a felesége jár hozzám kezelésre, sőt volt egy úr, aki az előző rendszerben alpolgármester volt, az a kutatási irodám volt régen, az nálam dolgozott az úr. Ilyen, a neve az úgy kezdődik, hogy létezik egy olyan szerkezet, amiben füvet vágunk. Értem. Ha ismeri, akkor tudja. Tudja, ilyen alakú, tudja, és így vágjuk a füvet, tudja. Igen, igen. Kézi erővel. A neve az első neve az olyasmi, tudja. Na. Megpróbálok én is utána járni, hogy hogyan lehet akkor önhöz. Tudja, csak tovább kell nézni a műsort egy kicsit majd a végén. Többet nem kell tennie. Jó,
Értettem. Jó. Köszönöm szépen. Csókolom a kis kezét. Viszontlátásra. Minden jót kívánok. Nem tudom, van-e valaki még, majd úgy fogom csinálni, hogy 55-kor végzünk. Még egy telefont fogadok, utána beszélek egy általánosságban iskolákról, tanfolyamokról, utána megjön az energiaadás. Jó estét kívánok, tessék parancsolni. Jó estét kívánok ki. Én is. Halló. Van egy nagyon nagy kérésem önhöz, a televíziót halkítsa le, igen. Jó, legyen olyan kedves, a múltkor már elkezdte a depresszióval kapcsolatos dolgot mondani, de hát nem jutott tovább egy mondatnál. Szeretném, ha egy erőfelmérést csinálna nálam. Erő vagy előfelmérést, vagy erő? Na, hát nézem. Amit szokott csinálni, nem na, tudom, én nem vagyok szakember. Viccelek csak, persze. Megnézem, hogy szellemes tetszik el lenni, jó? Ön szerint van szellem magám? Nem tudom, szellemes voltam fiatalon, de most már se. Van szellem magán, ez nem az a szerelem, ugye? Nem szerelemről, szellemről beszéltem. Na, van szellem, meg átok is van egy. Na, megnézzük. Most nincs kedvem viccelődni, mert egyenerős depresszióba szenvedek, úgyhogy ne haragudjon, hogy nem veszem a lapot, de nem tudom venni, mert én ilyenkor örülök, hogy élek egyáltalán. Milyen tünetei vannak a depressziójának? Hát nem tudok semmit csinálni, le vagyok kötözve. Mint se főzni, se semmit, semmi ez nincs. Mostanában egy hete legalább nem voltam utcán. Nincs ereje? Gyenge? Nem, nincs. Akaratom sincs, meg erőm sincs. Igen. Na, lássuk a macit. Központi... Jó, nem nevet tudom, én attól még nevetek maga helyett. A központ idegrendszere 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240. Hát ez jár depresszióval, igen. Nem egyformák az emberek, van, akinél jár depresszió, van, akinél nem jár depresszióval, de semmiképpen se jó. Az idegrendszer túlműködik, mert akkor az embert mindenképpen baj csinál a testünkben. Gondolom, jó régóta lehet ez. Magának. Hát ez egy a 22 éves azért téma nálam. Jó régen lehet, igen. Hát, hölgyem, ezek nem egy borzasztó dolog. Ebből biztos érti, amit mondani akarok, nem egy borzasztó dolog. Általánosságban ezekkel lehet változtatni, ezen a dolgon. A testben mindig az okot kell megszüntetni. És ha az meg van szüntetve, akkor alakul a testünk is utána. Értem. Jó, hát köszönöm, egyelőre ennyit, aztán majd megpróbálkozom. Honnan hívott, valamit. Hol tetszik lakni? Budapesten. És nem is nagyon tud mosolyogni, megy valahol, nem, akkor... Nem, most fakír vagyok, pedig ilyen én egy arccal, nevetős, tudom. Nevetős hölgy voltam, de most olyan vagyok, mint a kőszikla. Hány éves tetszik lenni? 74. Csak? Az anyósom is 74 éves, a Gizike. Jó, akkor Isten éltesse a Gizikét. Csók azért, puszilom, minden jót. Minden jót kívánok. Van igen ez a állapot, ami a hölgynél van. Én ezt arcról meg szoktam ismerni, ezt a helyzetet. Nem tehetnek az emberek róla, egyáltalán nem tehetnek róla. Ezek az emberek olyan, elmegy valahova, és akkor és bárki bármit csinálhat, egy mosoly nincs az arcán. És az a baj, hogy hát... Azt hiszik az emberek ilyenkor a másikról, hogy beképzelt. De nem az, és nem is tehet róla, hogy ez van. Egyszerűen teljesen leblokkolja az idegrendszernek a túlműködése, és nem tud mit csinálni. Ugye most több telefon nem lesz, beszélek tanfolyamokról. Ugye megkértem a kollégát, hogy ne kapcsoljanak be senkit, mert tanfolyamról szeretnék beszélni. Elnézést kérek, aki most be akar csatlakozni, de én előre szóltam, hogy egy 3-4 percet akarok beszélni egyébként általánosságban, milyen tanfolyamot keressenek, ha valaki akar, mert télen sokan szoktak tanfolyamokra menni, és utána lesz persze az energiaadás, és ugye azt szeretném mindenképpen megcsinálni, hogy kapjanak energiát. Ugye mondtam, hogy télen sokan mennek ugye tanfolyam keresésbe, és ugye hát felvetődik a kérdés, hogy milyen tanfolyamot szeretne valaki. Olyan tanfolyamot szeretne, aki rögtön tudást ad,
Ugye a legtöbb tanfolyam az olyan, hogy csak nagy mellébeszélés van, és nincs tudás. Olyan tanfolyamot szeretne, ami hivatalos okmányt ad, olyan okmányt ad, olyan tanúsítványt, amivel rögtön hivatalosan lehet akár dolgozni, és megfelelő tudást szerzett az illető, hogy ezt csinálni tudja. Ma már vannak olyan tanfolyamok is, ahol több végzettséget is kap az illető. Én tudok olyanról, ami ezoterikus tanfolyam, spiritista, és ad még mellé egy másik végzettséget is, fülakupunktúrát, és ezt a fajta például két végzettség, az mégsem egy nyilvánvaló, és például mit tartalmaz az anyag, és vajon mennyibe kerül a tanfolyam, vajon van-e részletfizetési lehetőség a tanfolyamra, és milyen végzettséget ad, ezt már mondtam már, és mit meg kell nézni, mi van az anyagba, mit tanítanak ott egyáltalán. Hogy van, az alapoktól indul el, nyilván az a jó, az alapoktól indul el, és a legmagasabb szintig ugye elmegy, nem egy hétvége, hanem is nem, az se jó, túl gyakran járnak hétvégén, az a jó, hogyha havonta egyszer, mert akkor amit anyagot magába vesz az illető, az fel tudja dolgozni, mert sokkal jobb, ha van egy kis idő közte, mondjuk ez az egy hónap legalább, nem árt, ha van, mert fel tudja dolgozni ezt a dolgot, azt, amit kapott anyagot, és persze meg kell nézni, hogy van-e földsugárzás, van-e energetika benne, van-e szellem átoklevétel, foglalkozik-e, miért vannak itt a szellemek, foglalkoznak-e vele egyáltalán, hogy kerül az átok ránk, hogy lehet azt levenni, hogy lehet beállítani az idegrendszert, hogy lehet beállítani a csakrákat, hogy lehet közelről, távolról kezelni, van-e benne szellemgyógyászat. Ezeket mind meg kell nézni, ezeket a dolgokat fölmennek a internetre, a Google-ba, és akkor ott van több, ugye, van akár az ezoterikus, akkor van a másik, ugye, akár mondjuk a spiritista, az alatt is vannak tanfolyamok, és ott bele kell menni, mondjuk spiritistánál könnyebb, ott kevesebb van, belemennek, és nézik, hogy hol találnak ilyen jellegű tanfolyamot, mint amit én mondtam önöknek, hogy több végzettséget ad, meg persze egyéb azokat a feltételeket teljesíti, amiket mondtam. Van például masszás tanfolyamban is hasonló, van olyan masszás tanfolyam, ami 3 végzettséget ad, tényleg nagyon alacsony áron, itt is azt kell csinálni, hogy szintén föl kell menni Google-ba, és kell keresni olyan masszás tanfolyamot, amire oda van írva mondjuk a keresőbe, hogy 3 fajta végzettséget ad, mert ilyet is láttam már. Nyilván, hogyha 3 fajta végzettséget ad, az mindig több, mint az egy, meg kell nézni, mennyibe kerül, és milyen fajta végzettséget ad, tudja-e használni az illető, mert ha tudja jól használni, akkor érdemes nyilván vele foglalkozni van a dologgal, és ma már, mivel a Google-be ugye rengetegféle dolgot meg lehet nézni, ki tudja választani az illető azt, hogy ő neki mi a legmegfelelőbb. Nyilvánvaló, ha valaki 3 végzettséget kap, az nem annyi, mint egy. De meg kell nézni, ő akar-e csontkovácsolást. Ha csak csontkovácsolást akar, akkor azt is meg tudja nézni, mert külön nyilván olyan tanfolyamok is vannak, be kell enni a csontkovácsolás részbe. Vagy például a szeretett lélekmasszás, ugye? De általában legtöbben csak a lélekmasszást csinálják, de van, aki hozzáteszi a szeretettet, és 2 külön dolog, és a 2 együtt még sokkal hatékonyabb. Meg kell nézni, lélekmasszás, bemennek a Google-ba, és ha találnak olyat, ami legkedvezőbb árba, és a legjobb, és legjobb minőséget adja, és adja ezt a 2-t, akkor bizony, akkor nagyon jó a dolog, hogyha így van. Szóval így kell keresni a dolgokat, mert így könnyebb. Most jönni fog az energiaadás, ugye, amit mondtam önöknek, meg minden alkalommal szoktam energiát adni. Megkérem önöket, hogy tudom, hogy sokan azt hiszik, hogy a televízión keresztül megy, nem a televízión keresztül megy, ugyanúgy mindenen keresztül, mint egy rádiótelefonnak a sugárzása, vagy rengeteg tévésugárzás van, azokat se látjuk, mégis vannak. Amit a kutya szimatol, azt se látjuk, de mégis van, ő a szaglásával meg tudja nézni. Ha a lányom mondjuk az anyósomtól elindul haza, 1 kilométer, vagy 800 méter körülbelül, akkor már az én rottweilerem ott van az ajtóba,
várja a lányomat. Tudja, hogy jönni fog a lányom, mert érzi a szagát. Látjuk mi azt? Nem látjuk, de ő tudja és érzékeli. De azért mondom, hogy ezt se látjuk, de mindenen keresztül megy. Tegyék fel a bal vagy jobb kezüket, általában bal szoktam mondani, és utána a bal kezüket elképzelik, mintha szájuk volna, amit elképzelünk, meg tudunk valósítani. Próbálják ki, működni fog. Higgyék el, működni fog. Beszívják, elképzelő, hogy be tudja szívni, átvezeti a testén, és a másik kezével kinyomja, és oda teszi a kezét, ahol tejet kapni, ahol probléma van az ember testébe, és az van meg nyomja ki. Ezzel beszívja, és azzal nyomja ki a kezéből, de ráteheti másra is az anyós a derekára, vagy bármire a kezét, és annak adja a segítséget. Na, indul a limbointo, küldöm a dolgokat, ez az energia nem csak az idő alatt megy, ami tart az adás, még utána még legalább 5 percig tartani fog, hogy vége az adásomnak. Akkor kezdjék, a kezüket tegyék. Oké, mindenki kapja tovább az energiát. Én nekem még egy 5-6 percig kapják az energiát. Én önöktől érzékeny búcsút fogok venni. Egy hét múlva megint hétfőn itt találkozunk, és mindenkinek a létező legjobbakat, nyugodalom és jó éjszakát kívánok.